Háromnapos konferenciát, valamint továbbképző tanfolyamot szervezett Gyulán, a Magyar Tüdőgyógyász Társaság Magyar Bronhológus Egyesülete. A csütörtökön kezdődött ülésen a szakemberek továbbképzéseken, illetve szakmai programokon vehettek részt az Erkel Hotelben. A 2015-19 közötti ciklusszáron többek között az új módszerekről számoltak be. Aszmás betegek számára, COPD-s beteg számára vannak új bronhoszkópos megoldások, és a kemoterápiás kezelés vonatkozásában is egészen új, meglepő dolgokat vezethetünk be. A betegeinknek a kezelése, hát a terápiája, ugye a bronhoszkópos vonatkozásokban egy nem szokványos módszer, szélesebb körben kell ezt azt hiszem, hogy elérhetővé tenni. A tüdődaganatos betegből kiindulva az új fajta kemoterápiák mellett immunterápia, célzott terápia használatos. De a hagyományos kemoterápiás kezeléseket, például elektrokemoterápiával kiegészítve sokkal hatékonyabb eredményeket tudunk elérni. Elhangzott, kiemelkedően sok daganatos beteg van Magyarországon. Az európai átlag 2,5-szerese, amely 9-10 ezer új tüdőrákos beteget jelent. Jobbak a kezelési lehetőségek, így nagyobb a túlélés aránya. A tüdőbetegségek között az érintettek számát tekintve vezető a COPD, vagyis a krónikus obstruktív tüdőbetegség, amely a dohányosokra jellemző, valamint a nagyobb városokban található, magas légszennyeződés következménye. Ez a tüdőben lévő légutak tartós beszűkülésével járó kórkép. Ez a fajta károsodás visszafordíthatatlan. A tüdő szerkezetének visszaállítására nincs lehetőség. Világszerte az egyik legfőbb halálok. A prevenció és a kezelése nagyon fontos. A területünkön elég nehéz a helyzet, hogyha úgy az országos adatokat tekintjük, és ez mutatkozik a népesség fogyás mértékében és a népesség előregedése mértékében is. Sajnos az országos átlagos helyzetnél lényegesen kedvezőtlenebb a Békés megyei állapot, és ez a időskori betegségek tekintetében, mint hogy a legtöbb tüdőbetegség időskori állapot, ezeknek az előfordulásában is tükröződik. Elhangzott, a külső faktorok szerepet játszanak a betegségek kialakulásában. Az eseményen kiemelték, 10 daganatos beteg közül 9 erős dohányos. A jövő útja az, hogyha az egészségmegőrzésre fókuszálnak az emberek.